Szevasztok srácok! Üdvözlök mindenkit úgymond ebben a premierben. Igazából live-ot szeretnék már nagyon sok idő óta, viszont a live stúdióm nem úgy engedi, ahogy kellene. Viszont ahogy láthatjátok, itt vagyunk a 0.59-es bétában, ahol egy az, hogy meg szeretném, vagyis ki szeretném próbálni egy pár barátommal az új pályát, a Stumble Upot. Itt van velem Patrik és Icacke 4. És persze HTG-je nem is maradhat ki. És HTG-je sem maradt ki. Sziasztok! Úgyhogy a mai úgymond streambe, ezt mondom, de videósba, az új PES-t is megnézzük, ahogy láthatjátok, 400, úristen, tehát azt írja, hogy 408 nap, ez nem igaz. Elméletileg ez lesz a PES-en, még ez nem biztos, említek a tűzős box és Sensei Firefist, ez még egyáltalán nem biztos, hogy akkor meg is invellek titeket, srácok, jó? Mióta Sensei Fire? Nem tudom, nekem az van a PES-en, tesó. Nem minden, nekem az van a PES-en. Na most erre kíváncsi vagyok. Tesó, nekem az van a PES-en. Tényleg a box, a sima box, és a De az csak PES-en, footstep. a full stepbe box, és a Sensei Na, én Fire vellek. meg a tüzes box. Mióta? Firefist. Sensei. Na várjál. Várjál, valamit elkezdtem benne. Jó, mindegy. Na? Na, invellek, srácok, titeket, gyertek. Jó, várjál, tesó, HTG, mert te nem vagy a friendem. Jaj. Nem baj, akkor easy. Hát akkor írjad a kódot. 7 óra 4. Vagy 7 óra 14. Na, gyertek. 7:14. 7 óra 14. Jössz, hacker 4. Icacke Milyen 4. Mr. Beast? Mondjad már Icacke 4-nek. Mit? Jössz akkor? Invellek. Csak csinálom a kódot. Ja, jó, akkor majd szóljál. Tud már meg. Lőd már meg. Ezt hiszem direkt csinálja. Nem valami varró izé. Jó, hogy már nem szólok. Nem azt mondtam, hogy menjek ki. Nem? Mindegy. Na, halljátok? Kis, na? Gyere, feküdj ide mellém, és hogy lehagyj Szerintem nagyon szerintem elsőre el fogjuk tudni a legvégéig vinni. Hát, Szerintem én nekem az a rekordom gépről, hogy az egész pálya, és fél órát szenvedtem. hát igazából itt Szenvedtem azzal, hogy eljussak a csúszó szarig. őszintén megmondjuk a nézőknek, hogy nem most próbáljuk ki életünkbe, mert azért kicsit belenéztünk, hogy érdemes-e csinálni róla. Nem is És hát kicsi. ja. Én addig el tudtam jutni, ahol a Hunter kérte Noel Igen. segítséghez. Én eljutottam a csontvászhalakig, amiről van ilyen screenshot is. Én meg egyel tovább. Amúgy És igen, befogom- srácok, ez befogom- nagyon fontos. Lehet, hogy csak így lesznek egy darabig ilyen, nem tudom, ilyen premier. Premierek. Hogy eljutottak a Geri a csontvázig. Igen, szóval csináltam is két. Az már közelebb a Telefon. Ott valaki az elején indul. Kacok, első vagyok. Az jó, én második. Az jó? Én Tehát harmadik. nekem amúgy eddigi rekordom a Jungle-ról, és 2 perc alatt. Hát én nekem a rekordom a hajó, meg a izé. De érted, hogy mennyi idő, az is számít itt. De mi a Hát az nem számítom úgy, hogy mennyi idő alatt. De, mert hogyha kijön a pálya, akkor egyben mindenki azzal fel kezdeni, hogy gyakorol, és világrekord lesz. Egy perc, és itt vagyok a izén. Ja, én is már itt vagyok a Jungle-rolnál, mindjárt, tesó. Már megettük. Na ez a legnehezebb itt az... De tesó, ez az komoly, leestem a legelejére. Csak meg kell szokni. Tesó, Valaki tudja, hogy lehet olyan kis ikont csinálni a Discordból, mint a... addig hagyd már itt a telefont, hogy Felvágod. hallasz. De tesó, ez is komoly, leestem az elejére.
Jó, 2 perces Jungle-rollnál vagyok, mi van veletek? Az jó, az mondjuk király. Ott is látnátok a szemszögemet. Ott is szerintem meghalnátok, olyan jó. Hát egélvel itt összeszedjük magunkat. Parik már nagyon beleindult. Na? Odaadtad Gergőnek? Valaki tudja, hogy hát kell csinálni úgy, mint a Messengeren, vagy legyen olyan kis... Hát és elcsesztem. Nem tudom, na minden, most ne ezzel törődjünk. Várjál már meg, Tasó! És ott megy Patrik, és első vagyok, mi a fal? Ne! Jó, hát Igéje elszarja. Nem én szartam el, Geri. Geri szart el? Első. Na most szedjük össze magunkat, srácok, nem így szoktunk játszani. Hogy előzött meg Patrik? Ja? Srácok, ne azzal foglalkozzatok, hogy előznek meg. Mi történik velem? Nem vagyok... Jó, És na. én már úgy vagyok a Jungle-ról. Jó, én Chant Power-t használok. Persze, én vagyok az első. Chant Power, Chant Én már Power. ott vagyok a Jungle-ról. Srácok, pedig. használjunk Chant Power-t. 3, 2, 1. Mindenki akkor Én szóljon. nem fogok Power-özni. Jó van, nem baj. Azt ott jön. Csak akinek tényleg nagyon kell. Hallod, Patrik, azt ott jössz? Mert te kb. Most estem le. Aha. Nem vagyok az én. Aha. Aztán nem tudsz tovább jutni a izén. Jó, fejezzétek. A ventilátoron. Amúgy azt tudni kell erről a pályáról, hogy ilyen 20 percnél, 25-nél már a két jungle-ről ugye elcsúszik egymástól. Ja. És akkor utána már muszáj kilépni, tehát hogyha addig valaki nem viszi ki, akkor két jungle-ről elcsúszik egymástól. Ha jungle után. Se ott vagy mögötte a jungle után. Nem úgy, hanem ugye van két farönk, ami egymásra van téve, ugye egymásra szembe, és elkezdenek így elcsúszni, nézd. És mi van akkor? Hát az, hogy nem bírsz beugrani oda. Tesó, az van. Tesó, már 19 percnél is már azért necces. Jó, de én tegnap 25-nél nagyjából be tudtam ugrani oda, és szerencse volt szinte. Hallod, épp hogy bebírtam oda ugrani. Szóval igen, srác, arra nagyon figyeljetek. És megint így vagyok. Gyerünk. Hashtag jó lesz. Ott is van. Let's go. Vamos. Tesó, mindjárt a Jungle Rollnál vagyok. És ott is van az első hely. Let's go. Én bők amúgy tényleg csak elő. Második. Jó, Hát gyerünk. igen, ott apja, hogy elcseszte. Jó, ott is van, urai. Hát let's go. Ott is vagyunk a Jungle Rollnál. Let's go. Ami nekem nem az a rekordom, én már voltam itt többször is. Tudom, a hajó, srácok. Amúgy, hogyha most írtok egy kérdést, akkor én tudok így válaszolni chaten, mert chaten szerintem itt leszek. Hát Viszont... holnap fogják meglátni. Vagyis Hát, ja. Csütörtök van, ti nektek akkor... Péntek este fog kijönni ez. És akkor úgy oldom meg, hogy... Csak kettőt adtam. Pénteken. Te meg 4-et vagy 5-öt. Te rákos gec. A jóisten venni el a tüdődet. Rákosodnál. De én már... halljátok? 20-án lesz kirakva ez a videó. Nem 20-án, holnap. Ja de. Takarod már te meg ezt. Hallod, a rá elvinne a rák, azt kívánom. A rák elvinne, azt kívánom. Ne élnék azt. Itt vagyok a Begyúl. Nem megy el a tüdőbe. Na, úgyhogy kicsit most a többiek elmentek boysból.
De persze, nem adjuk fel a srácokat, ez nem olyan, hogy föladjuk. Úgyhogy most nem mentek a többiek voice-ból, viszont én itt, úristen, szóval itt szenvedek a hajón. És mi a... Van egy csomó nehéz akadás, az a legnehezebb, hogy egyenesen fölmenjek itt gerendán. No, úgyhogy úristen, hol vagyok már. Jó. Jó, azaz. Jó. Hamarabb fog az menni, igen. Jó, és most halok meg, nem? Nagyon jó. Nagyon jó. Úristen, hol vagyok? Léci. Jó. Aha. Ravasz. Nagyon jó. Jó. Az így fog menni. Ugye itt nem probléma nincs, hogyha leestek. Vagy hát probléma, de azért ki lehet kerülni a halál esetet. Nagyon úristen, hol vagyok. Hallod, ez már rekord lesz lassan. Ez jó, ez rekord. Ez rekord. Tesó, ez rekord. Gondolom, itt az kell, hogy aha. Jó. Nem vagyok benne biztos azért, hogy ott a csontváz halaknál el lehet menni. Igen. Jó. Tudom. Gyerünk, srácok. Jó, és bum, és... Ne! Jó. Hasz ott. Mi? Tesó! Mi a fene? Ezt nem láttátok, srácok. Itt vannak. Nem szólaltak. Itt vagytok, srácok? Halló, guys. Ó, kiléptek. Halljátok, srácok. Akkor viszont ide jövünk. Itt vagy, Patrik? Patrik, itt vagy? Na csá, itt vagy, Patrik? Na, visszatért Patrik. Tesó, én már kiléptem. Hát a csontvás halakon ugráltam a izénél. Mindegy. Tesó, én tudod, hol voltam? Na? Én úgy voltam a hajón, és felmentem az egyenes úton, és már ott voltam a kockáknál. Tesó, én egy kockákat végigugráltam, és csontvázokon jumpedeltem. Na, hívellek. Gyertek, skacok. Menjünk, skacok, menjünk. Ja. Meghívott már, gyeri. Gyertek. Na. Tesó, most mi fog? Most deltem. Hacker is jött? Nem jött. De akkor még 4-eset állítottam meg. Tesó, hallod, ez már nekem új rekord amúgy. Mert hacker ebben a videóban nincs benne? Nem tudom. Na. Igen, láthatános, srácok, ez nagyon magas. Na, most próbáljuk meg ugyaneddig eljutni idővel. Ciao, hacker. Én nem fogok időt. Ja. Most speedrunolok. Hát én is azt próbálom, de érted, közben meg rekordot is dönthetsz. Csa, itt vagy? Frissítettem a Discordot. Na, az jó, ha frissítetted. Csak odat. Úgy most már nem kidobni szerintem? Hallod, 40 másodperc. Hogy labdázik. Tesó, 40 másodperc, és itt vagyok a floor flipeknél. Pali valahogy labdázik. A Pali valahogy Ember, labdázik. hogy labdázik? Kivertem az emótokat, és úgy lehet. Ja, lehet, hogy itt még a bétán, tudjátok, búgos, és azért. Nyom, már. És Ki tudja, lehet azért. Ha lelöktél volna, és hoztam volna. De ne én meg adok spatulát, lehet szuper spatulát. Tesó, 1 percnél járunk, és már itt vagyunk. Sőt, méghozzá mindannyian, hogy micsoda. Az... nem bírtam átugorni, és leestem. Patrikkal együtt.
De amúgy Geri, te meg mit löködsz? Hát de tesó, olyan közel voltál hozzám, én csak átugrottam. Mi lelökött, Te Patrik? csak ellöktél. Te csak Na. ellöktél. Srácok, úgy néz ki, De hogy... ne labdázzál, hátigél. Jó, Hát igen, ne labdász. Srácok, úgy néz ki, hogy 2 perc alatt el fogunk jutni a Jungle Row-hoz. Mi történik itt? Speedrunolunk az élő premierbe. Jó, hát azért az nem élő. hallod? Nem élő, de ezt is megcsináljuk. Ennyi! 2 perc Jungle Roll-nál. Hát let's go! Szerintem Bocsi, amúgy itt egy szocka perc nincs. alatt is oda Nem lehet tudom érni. elhívni. Let's go! És nem vettél valamit észre? Az, hogy kurvára nincsáltam, már bocsánat. Jó, na. Patrik, ne beszélj már csúnyát, mert múltkor is letiltották Gerit a live alatt. Igen, ne használj rá. De úgy nem miattam tiltottam le. De majd csúnyán beszélj. Sajnálom, mit Cöckené, de már... Jó, nem miattad, de miattad is letiltották. mert Cöckené, csúnyán hagyjál. beszéltél. No, mi az Isten, srácok? 2 perc, 40 másodperc és a hajón vagyunk. A bombáknál vagyok, a második bombáknál. Tesó, én meg már Itt vagyok a kockáknál. második. Kockáknál vagyunk, hallod, még rekordot is döntök, vágod? Itt vagyok a propeller. Csöves pályán. Hallod, nem milyen csöves, tesó, azért elég Hát de jó. nem csöves, azért ravasz. Azért És igen, srácok, dolgozhattak itt akkor. nagyon jó, mert ugráltok, így, és itt vissza tudtok ide jönni. Ami szerintem Magyarországon kb. Jungle-csen kívül, meg az ilyen profikon kívül mi vagyunk a legjobbak, szóval. Jó, ez így még nagyon jó. Visszaestem egy kicsit, de a Jungle Row-hoz szerencsére. Nézd. Nem. Jó, na azaz. Jó, én 2-szer vagyok már Jungle Roll-nál, de egyszer se estem még úgy le. Hát az előbb végig jumpoltam a kockákat hibátlanul, most meg... Ott vajon valaki, lol. Az én vagyok. Hát igen. Ne! És nem jut el... Rájöttem, hogy a levegő, de nem estem le teljesen. És nem jut el a Jungle Roll-hoz. De nem baj, nem estem le, csak Igen, én a HTG-nek, propellerek elejére estem le. HTG-nek mennyi a rekordod? Így. Mostantól a második Tehát olyan majdnem a szép Jungle Roll. Nem, igen, majdnem a Jungle-ról. Ember, le fognak lökni ezek a hülye bowlinggolyók, jó? Léci, azt érjem el, jó? Ott is vagyunk, let's go. Hajón, nem is az a legdurvább, tesó, hogy... Hallod, Geri? Na, Behívjalak a hívásba? ne, Léci, ne. Nem, mert az én telómon beszélünk, és nekem csak Discord van. Jó, Jó. nagyon jó vagyok eddig. Geri, mindig hívom a hívásba, de nem szólal meg, hogy de miért? Jó, azaz. Mindig eltalál, mikor kell felugrani. Ám most nem, de... Amúgy igazából... De már megint odaesek le. Nem mondom azt, srácok, hogy lehetetlen kivinni a kockákat, meg hogy egyből ledob, és megint a csontvázoknál vagyok, a csontváz-halaknál. Hát mi történik? Patrik már megint kusba maradt valami. Jó, Lecsendpávorozik? jó. Lehet. Nagyon jó vagyok eddig, tesó. Mert fél Azt a órára rohadt, lesz a és rekord, srácok! Nem hiszem el, hogy egy premierbe döntöm meg a rekordom. Mi az Isten? Mi az Isten? Na, Hol tartasz? Tesó, a legnagyobb csontváznál, nem tudom, hogy merre kell. menjetek bele, takarítanak. Hát ott Oda felfele. Jó, hogy oda fölfele? Jó, oké. Let's go. Mi a fene, tesó? Ne! Fú, jó. Patrik, az itt van. Jó, mit művelek, úristen? Várj, tesó, a kisebbek fele menjek, vagy a nagyobbak fele? Az ágyban nem néz fel, hogy valahogy gyomorítani az ödökülök közül. Szélén, a felőtek, szélén. Vamos, tesó. Gyorsan menjetek. De azért eltalál, hogy le. Jó, mi a fene? Legaljára. Tesó, rekordot döntök. Mi az Isten? És innen azt se tudom, merre kell menni. Jó? Mi? Ne! Ne, tesó!
Nem mondod komolyan! Ne! De mi? Látlak. Jobb oldalra nézhetünk, látják, hogy a Ember, a legelejére estem a csúszós korlátoktól. Hallott, Patrik, nem tudsz jönni a telefonodra hívás is. Nem baj, srácok, most megint megpróbálom, nem hiszem el. Láttátok ti is, hogy meddig elvittem. Hívlak Messengeren, oké? Nem csak elvitted, rekordot is döntöttél be. Még egy párszor megpróbáljuk, és vége ennek. Még egyszer, hogyha mondjuk eljutok odáig. Úristen, de durva. Még sose jutottam odáig. Nem tudom, most ez a ilyen napozó skin, szerencsét az, hogy nincs is nyár. Nincs is nyár, de egy nyáros skinnel vagyok, és majdnem meghalom. Ott esett le valaki. Hallott, és van rekordom a csúszós korlátok. Aha, itt van a videóban is, vagyis hát a premierben, hogy elvittem odáig, majd nézd vissza. Amúgy ezt holnap este 6-kor tudjátok nézni, 7-ig, azt hiszem. Mert nem tudom, nem lesz egy órás, srácok, még egy 5-10 perc, aztán kilépek, azt megyünk Messengerre át. Jó, mit hozt? Ha még egyszer elviszem odáig, akkor akkor ennyi. Igen, mondjad már. Szóval srácok, senki nehogy azt higgye, hogy én itt élőbe vagyok. Nem vagyok élőbe, ezt csak vissza tudjátok nézni, és ezt én már fölvettem egyszer. Szóval nem élőbe vagyok. Biztos jobb lesz a minőség, meg a játék minősége is így jó. Meg nekem is a játék, mert ez videó. Olyan, mintha egy videót kiraknák YouTube-ra. Srácok. Persze, aki letölt, és nagyon sokat fogtok vele, szerintem ti is gyakorolni. Őszintén megmondjuk, hogy mi már 3 napja gyakorlunk, hogy összejöjjön. 3 napja, kb. Egy hete. Hát ja, kb. Már egy hete. Gyakorlunk, hogy nektek nagyon jó tartalmat tudjunk gyártani. Úgyhogy nem tudom. Tesó, főleg én. Hát Patrik kezdte az egészet, és hogy nekem is megjött az ötletem, hogy most érted, miért ne? Legalább lenne egy jó kis, úgymond live, és hát utána jöttem rá, hogy ja, hát csak premier tudok. Ha tudok. Szóval ja, egy kicsit már kezd elcsúszni a Jungle-ról, egy nagyon picit elcsúszott. Ne, jó. Tényleg egy nagyon icike-picikét elcsúszott, és pont a... let's go. Azt nem értem, amúgy én... Hol vágod izébe? Légy. Mondja tesó, mit nem értesz? Csinálj, mit nem értesz, tesó? Amúgy azt nem értem, hogy miért van 3 rész a Jungle-ról. Hát nem tudom. Mert nem tudom végül is. Mert ez így nem Mert igazából kell. Amelyek igazad van amúgy ezzel kapcsolatban, de viszont érted, úristen, úgy megijedtem. Haver, majdnem leestem. Úgy azt nem értem. Jó, hogy a Blockage Legendary 6 boli, de tesó, nincs ilyen blockdash-es dolog. Ja, hát végül is ja. Ez a pálya, ez így nem tudom. Bombardmentes. Szerintem, hogy ez a pályát, ezt meg lehet tudni. Tényleg amúgy tesó, várj anyu. Fogjad már, hát nehogy én várjak. De nem kérek, nem is kértem eddig se, nem kérek, nem vagyok éhes. Hallod, itt vagyok megint a csontvázaknál. Azt találtam ki, hogy mi van, hogyha TikTokon játszol ezzel, és egy rózsa, és mondjuk leugrasz az elejére, na? Ugye, max. 1 év múlva tesó, amikor feloldtam. Várjál, megint itt vagyok a csontváz halaknál. Bám, léci, nagyon jó, átugrok az állkapcsára. Szegény holnak. Szegény hol. Dur. Amúgy erre rá kell jönni, még a legelsőnél még én sem éreztem. Jó, hát itt szerintem senki nem ront el ennyi jumpot.
Amúgy tudod, mire kell itt a ventilátornál? Igen. Valahogy időbe kell odaérni, vagy nem tudom, hogy... És amúgy én is engedélyt látom, hogy fel kell sétálni. Tesó, ugyanott tartok, ahol az előbb. Mi a fene? Hogy? Hol vagy? Vágod a csontváz halaknál, és mindjárt kiviszem az egészet. Mindjárt kiviszem a csontváz halakat. Léci ugorját, nagyon jó. És várja, itt vagyok az utolsó csontváz halaknál. Nem tudom, hogy itt hogyan kellene. Mondd azt, hogy nem halok meg. De nem már, de ember! És tesó, leesek az elejére. És leesek az elejére. Jön neki, hogy ne találjon el az De már még egyet, itt vagyok az elején. Légy szíves. Na jó, utoljára. Srácok, utoljára neki lendülünk. Ha sikerül, akkor sikerül, ha nem, akkor nem. Ma nagyon közel voltam. Tesó, Megvártam. hallod, Patrik, mikor ott vagy az utolsó csontváz halnál, onnan hogy kell átmenni arra a kis szigetre? Fosztoljátok már meg. Oda a kis szigetre. Hát kettőször pattansz a jumpadre, és úgy még egyszer, és valahogy így átültetsz. Én is úgy csúsztam meg. Hát de én lecsúsztam, konkrét lecsúsztam a csontváznak a testén, és majdnem át tudtam ugrani. Tesó, várja, akkor eljutok veled odáig, jó? Nem fogok. Ha ide érnél. Akkor maradj ott, tesó. Lehet, hogy HTG kiviszi velünk. Úgy, hogy kb. Semmit nem gyakorolsz. Ja. Milyen nem sem? Hát azért már ő is benn van egy napja, gyakorol már ő Mi? is. Kettő. Kettő. Tegnap is benn voltam. Tényleg. Amúgy ő, hát azért elsőnek nem volt olyan pró. Ha leestem, vagy 23-szor ugyanaz. Ugyanígy. De tesó, ilyenkor nem kell sietni, hanem ide kell jönni. HTG ugyanazt csinál, mint én, és nem halunk meg. Let's go. HTG azért ne vállalj be mindent. Mert lehet, hogy te lekésed a vonatodat. Na, de itt vagyunk, srácok. Ez amúgy nem hiszitek el, de én mindig itt rage-eltem ki. Sose sikerült. És most meg sikerült. De már, Patrik, te most komolyan meghaltál. Várjatok már meg. Na hát HTG-vel itt vagyunk a Jungle Roll-nál. Inkább ott megy. És HTG ott megy. Hát nagyon hülye, és én meg leesek egy szintet, de szerencsére csak idáig estem. Vegyétek már lejjebb a telefonokat! Na! Hát mindenkinek ott van neked meg ott a fülesed, dugd be, jó? Várjatok, Dugd srácok. fülesedet, légy szíves! Na, jó. Hát akkor meg ne hangosan hallgass, mert megőrülök. Tesó, várjál már meg, PLS. Hát tesó, itt vagyok a izében. Várjál már meg, mindjárt ott vagyok. Mennyi az idő már? Én vagyok, tesó, mindjárt ott. Én Hogy vagyok. elég van, mindjárt fekszenek, csend lesz itt mindjárt, három jó Istennek. Tesó, hogy Nem lehet kivinni, lehetetlen. És HTG Srácok, leesett. amikor bejön a pálya, mindenki ki fog régelni. Tesó, jó, de mi? Jó, én ezt nem bírom. Nem már, Nem. még egy. Én Tényleg, ezt nem. még egy, létszik. Ja, utolsó, én megyek utánatok, utolsó. Akkor együtt tart velem. tesó, én még ezt... Én aztán még nézek egy kis TikTokot. Tesó, várjál, mert én itt vagyok, utána már ennyi lelövöm, az kész. Mit sajnálod? Hát mert az utolsó köröm. Megvárhatsz. Ha azt akarod, hogy együtt csináljuk, akkor megvárhatsz. Ne úgy, mint az előbb. Várjatok ezzel a izé. De ne úgy, mint tesó az előbb, hogy leestél az akadály között. Úgy csinálom, hogy először átmegyek azon a Kösz HTG. De hát még nem is találom. Nézd, figyeld, belecsapok a izébe. De ne! Voltál is vele együtt? Ne csinálj! Miattad fog Nem, leesni, találkoztam Geri, csinálva. és fú!
Nem Nagyon tudsz. ideges. Ember, mit csinálok? Mit csinálsz? Hát Úristen. karambolozol. Tesó, sétálni nem bírok. Giulióval? Srácok, sétálni nem bírok. Vágjátok? Persze, Zolinak is van Jó. nője, meg Halinak Nagyon is jó. pasja, mondom, tévedsz, Halinak még nincs. Na, én inkább itt megállok. Mert az előbb itt löktem le Patrikot, én inkább itt megállok. Patrik, te mit csinálsz ott? Nem tudom, hogy valaki látja, de ott. Elejére. Visszajöttem. Na, a kövinél megyek. Ne, először akkor te itt menj. Te biztos. Akkor engedj előre. Ne gyere utánam, véletlen lelöklek. Várjál már meg. Majd a végénél. De akkor megvársz. Gyere már, akadály. Ott vagy a Jungle Rollosnak, akkor várjál meg, tesó, várjál meg. Nem a Jungle Rollosnál, a propellereknél vagyok. Már De miért ül oda ki? Jó, átjutottam a propellerekhez, tesó. Hát nem elaltattad? Jó, itt vagyok. Jó, hátigés itt van, Addig itt csapkodj megvárjuk, bele. srácok. Addig megnézzük, mekkorát üt a izé. De hogyha lejutsz a pályáról, nagyon megvár. Ne, jöjj, erre, várja, erre üss, erre, na. Igen, egy És kicsit a gyengítettél. kéz? Inkább erre. Tesó, várjál, még ne csapj. Na, Tesó, első. várjál, na, így. várjatok Ez meg. nagyobb. Jó van, tesó, mi itt szórakozunk És addig. ez mekkorát üt? Gyere, ebédeljük, várjál. Gyere, együnk, jó? Jó. Patrik szenved, mi meg itt zabálunk. Parik, nem mondod, hogy Gyere már. leestél. Aj, de... Gyere már, gyerünk. Jumbagot a karakterem is. Addig dobjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. Addig én eszek egy csirkét. Mi mondta, hogy hozzányúlhatsz a kajámhoz, mi? Gyere, akkor Mindjárt már. leugrok. Bum, sakalak, és hátig leestem. Látszódik, hogy ott megy Patrik a fánem. És addig Patrik nézi, hogy mi jól vacsorázunk. Na, Parik, megvárjak a Jungle-ról végén, jó? Mi? A Jungle-ról végén várjalak meg, vagy mi? Hát nem, a Jungle-ról. Hát igen, te hova lettél? Hamar oda jutok, Léci, megvársz. Hát, Nagyon hamar van ott egy leszek. tippem, hogy első vagyok. Hát én meg a második. Geri, meg Léci. De Nagyon nagy geng vagy, hárman kivisszük az egészet. Léci. És Geri, Várjál meg, Léci. Gami Gamer a boss. Jó, várjál. De Patrikot is megvársz. Nem fogok ennyit várni. Tesó. De Patrikot is De hát megvársz. igen, nem fog ilyen sokat. Patrik itt van, és te leesel. Ha most leesel, akkor utána nem várlak már meg. Bocs. Várjál, ez nem ér. Na, csinálj gyorsan. Csá, Patrik, te már ott jössz. Most elbaszom, én akkora réget. Fú, letolok. Na, csak nem, azaz. Ennyi, tesó. Milyen bizé volt, hogy így fölugrott, és a fél állkapcsot így belelógott a falba. Na, hogyha hát igen. Van valami tauntod, vagy valami? Neked sincs a módod? Na, várjál, ha elszarom akkor. Hát a ugorj a fejemre, és akkor sétáljunk. De blokkdesen meg ráugrok a fejedre, és elkezdesz sétálni. Blogdesen volt olyan, így játszottunk egy. Hagyjas, hallod, leespészhetlek? Na, ugráljunk. Ugrált a Pali, ugrált a... De ugráljál csak. Vett észre, hogy röpült a boly. Ugráljál csak. De ne ott itt. Na, ugráljál. Azt nem tudja Patrik, hogy beállította a boxot. Viccelek. De most én ugrálok. De hogyha tényleg lelkaratézol, megöllek. Tényleg lekaratézol. Állj meg egy helybe, Besa, állj meg. Na, a HTG ott jön, hála jó Istennek. Gyere meg. Jó, testhag. De nem tudlak eltalálni, mert túl gyors. Tesó, ezt mered csinálni, nézd. Gyere. Ha most leesel, nagyon megvellek. Inkább nem csinálom. Na, a HTG ott jumpolgat.
Hopp. De figyeld, amikor majd ide jön, figyeld, és ahogy beleolvad az állkapcsa a betonba. Látod? Na, végre. Megvakarom az állam. Bocsánat az időhúzásért, uraim. Menjetek. Tesó, ti menjetek, hát én utoljára megyek. Hát menjetek. Hát de tesó, de Meg menjél. vagyok. Átjöttem, itt megválok a második. Jó, meg vagyok, tesó. Jó, Patrik is megvan, ugye? Nem ugrottak át. Állj a fenébe. Na, Állj Tényleg? Hát a rendje már! na nézzük, hogy átjut-e itt. Menj előre, tesó, nyugodtan. Hol a paradontaxom? Geri, Nem tudom. fogkrémem. Tesó, menj előre. Gyangörolna, várjál már meg. Menj. Rajtam és elbaszták. Geri, hol a fogkrémem? Reggel mondtad, hogy paradontaxa, most elfogad, hol van? Oda letettem a fogkrémekhez. Hova? És leestem. De annyit szórakozol, hát igen, nem mész. No. Hova? Geri, Jó, nem estem le az elejére. megmutatod Tessék, hol a Nem fogkrémem? tudom, anyumat oda visszaraktam a Nem helyére. ott volt a paradontax. De nem azzal most. Patrik, ugyanott megvárunk, ahol az Nem, hát igen, ha nem mész előre, akkor nem játszolnak. Gergő, reggel paradontaxa, most Anyu, visszaraktam ugyanoda, hova? Visszaraktuk oda a kis kosárba, és leesek a bombákhoz. Milyen kis kosárban, Hát de ez nincs nem is a baj, fogkrém. várjál meg, ott vagyok. Ott megvárlak, ahol az előbb voltunk sokan. Jó. Hát ezt nem hiszem el, srácok. Inkább nem mond. Siessetek. Valami fehér fogkrémmel. Buli, jön a szombat. Paradontax anya ugyanoda vissza volt rakva. Oda visszaraktuk a fehérhez. Ebben most... Anyu, innen látom, hogy ki van ott. Mi ebben most... Dobjad meg a Lányok, fogkrémet. jön a lecsöpség. Jó van? Na, akkor azt a nézőknek mond. Igaz, Amúgy nincs itt lány néző, nem? Szírjátok már le itt a chatre gyorsan, hogy van-e itt lány néző. És komolyan mondom. Hajni, Valaki itt van, aki lány. elbasszák a fogkrémemet. Őszintén. Egyszer bejött a live-odba. Ja, hacker az, Bence hacker a az. fejem alatt van, reggel mondtam Gerinek, Na. rakja a fejem alatt, csak ide. De amúgy, Bence, amúgy tudok egy... fejem alatt. Várjál már, mert ezek el. Na, gyertek srácok. Fejem alatt. Én megyek utoljára, ember. Geri, reggel mondtam, hogy tedd a fejem alá a paradontaxot, Robi ne lopja el. Fejed alá is laktam. És azt mondta, hogy izé. Olyan. Na, akkor csak nálatok van. Na, akkor folytathatjuk végre a Nem értik meg. ugrálásainkat. Gyertek, skacok. Na, menjünk, gyertek. Kiviszlek egy kicsit. Tesó, én utolsó vagyok, vágod? Utolsó vagyok, vágod? Utolsó vagyok. Most én vagyok Na, a hát második. igen, jó, hát igen, menjél akkor. Nem, én vagyok a második. Menjél már, tesó, menjél már. Miért pont Menjél én? már. Jó, tesó, meg van csinálva. Hát igen, elszarja. Patrik, Senki nem látta, Patrik igaz? is elszarja. Nem hiszem el. Haha, hamarabb felérek Patrik, mint te. Így. Én így nem játszom. Én így És nem én eljutok végre a Jungle Rollhoz, let's go. Sajnálom, srácok, én már nem várok meg senkit. Én így nem. De premier után még játszunk, Hát, hogyha marad időnk, és nem laggolok be itt. Úristen, tesó, már nagyon elcsúszott a Jungle Roll, de azért átbírtam ugrani. Nagyon, Reggel szóljál, érzed a jó illatot. tesó, nagyon elcsúszott a Jungle Roll. Még semmit nem érzek. Úristen, most csúszott el ebbe a pillanatban egyet. Most csúszott egyet a Jungle Roll. Tessék! Ember! Jöjjön, uram! Várjál, testvérem, ezt egy kört. De tesó, a rohadt Discordon üzennek egyfolytában, és mindjárt lecsúszok. Hölgyem! Nézd már, mit tudok. Ember, majdnem meghaltam. Nézd már, mit tudok. Jó. Na. Nagyon jó. Minden tesó úgyis kidobott. Várjál, Én testvérem. így nem. Tuti. Egyenesen megyek fölfelé, let's go. Jó. Nem. Kérlek, a kockákat hagyj vigyem át Hol tetted gyors. a hajnyiról? Én így nem. De tényleg, én nem. Tessék, Én nem. Én nekem nincs idegzetem játszani. nincs hozzá töltő. Érted? Nincs idegzetem. Megnézem, milyen szép töltő. Le van Jó.
Nincsen szerintem lemerülve most. Ó. Gerga, én így nem játszok. Nincs idegzetem. Hát de tesó, ez olyan játék eleve, hogy félbetörnél bármit. Ja, mindjárt vége van már, megint a csontfejeknél vagyok. Jó, gyerünk srácok, vamos. Azt hogy vigyed át? Hát így. Ha nem jól állsz meg, mi történik? Hát dead. Hát ilyen, de nem. Úristen, srácok, hol ugrálok. Jézusom, Bence, te még el sem jutottál idáig, tesó. Majd ha egyszer eljutsz idáig, akkor azt fogod mondani, hogy rage. Ah! Azt valaki, azt. Senki nem látta. Tudod, kivel szó? Ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. Na mindegy, srácok, köszönjük, hogy megnézitek ezt a premiért. Köszönjük, hogy itt voltatok velem, és egy nagy karatével fogjuk zárni, úgyhogy ciao, srácok. Ciao. Ciao mindenkinek, köszönjük, hogy itt voltatok, srácok, és akkor majd együtt, ha úgy tartja a kedves livestreamelőm, akkor együtt is ki tudjuk próbálni ezt a gémet. Geri, egy vacsorával zárjuk. Halljátok amúgy milyen lesz majd, amikor ilyen 8-an leszünk? Na mindegy, srácok, akkor szavaztok, és akkor tényleg egy karatéval zárjuk le. Na mindegy, ciao, srácok, csumi. Tesó! Ciao. Ciao, srácok.